Menjél már! Ricsi, a nádon át szabad menni? Hé, Ricsi! Nem, mert ott fix leszakad. Ez videózom. Ilyen vagy szar. Mi fodó? Ilyen vagy szar. Milyen vastag hé vagy, ilyen nincs. Komolyan? Komolyan ilyen. Ne basszál. Gyere, dugálod a kezed, húzd ujjad. Érted az alját? Nekem megvan ilyen vastag. Ez azért recseg itt. Ilyen vastag. Ez itten azért recseg, mert itt vannak a nádak. Bedugtam az ujjamat, ilyen vastag. Peti, boklasz ki Fodort! Hé, hogyha most bakossal beszélek. Hé, nem menj! Az most bú... Né! Né! Hé, oda!